Kia Niro EV egy kis körbejárás, és hamarosan érkezik ide TikTokra és YouTube-ra is a hatótávteszt. 50, 90, 110 és 130 km/h sebességgel fogjuk ezeket elvégezni, és ezután majd le fogjuk nektek tesztelni, hogyha gyors töltőre van szükségünk, akkor mennyi idő alatt tudjuk feltölteni 20-ról 80%-ra magát az autót, és ami ennél is sokkal, de sokkal fontosabb, hogy fogja tudni akár nyáron a Budapest-Siófok autópálya szakaszon, autópálya tempó mellett az utat oda-vissza, illetve az, hogy városban ez a 440-460 kilométeres hatótáv vajon mennyire teljesíthető az életben. A versenytársak a Kia Niro EV-nek a Hyundai Kona EV, MGG EV és a Nissan Leaf E+, ugye a 62 kWh-s. Iratkozzatok fel és kövessetek minket légy szíves YouTube-on is. Sziasztok!